A minősítést igazoló dokumentumon látni fogsz egy kódot, ami ISO 96061 135P BV S S12 PA SSNB. Ennek a részletezése. 135 maghegesztés, ez az eljárást fogja mutatni. Fogyó, húzalelektródás, aktív védőgáz a sívhegesztés. A P lemez, a BV a varrat típusát, ebben az esetben tompa varratot, az FM1 az anyagtípust, tehát a hozaganyagodnak a típusát, mint például az SG2-es, fogyóelektródánál a húzal. S, mint tömör húzalelektróda vagy pótanyag, és az SSMB egyoldali hegesztés gyök alá támasztás nélkül.